Jó, most jön gyakorlatilag az utolsó előtti boss. Hát az utolsó boss nehézsége, a legutolsója, hát az értékelhetetlen. Ő egy kicsit azért nehézebb, vagy nehezebb, aki most következik. Hát, elnyomhatunk egy second chance-t a tisztesség kedvéért, hogy biztosra menjünk. Azt nem tudom, azért figyelitek-e, hogy kevesebb a lélekformába az életerőm. Ez is miattatok van, mert meg kellett, hogy mutassam nektek a Black karakter tendencies dolgokat. De azt hiszem most itt talán ennél teljesebb végigjátszás. Nem tudom, hogy van fönn a neten ilyen, nem kerestem. De ebbe benn van akkor most azt hiszem majdnem minden. Tényleg. Na, támadj. Aztán hallj meg szépen. Jó. Az anyád. De jó. Nem igaz, mellé csaptam, ez hihetetlen. A rohadt életbe. Kezdem unni ezt az őrgét. Komolyan. Na. De azt lehet látni, hogy sokkal nehezebben halnak itt a... az ellenfelek. Ugye a karakter tendencia sem mindegy, hogy milyen. Meg a world tendencia se. Boletarian Palace semleges. Ja, úgy látszik, hogy kinyírtuk a Old Kinget, az lehúzta itt egy kicsit, enyhén szólva, a tendencit neutrálra. Hát igen. Nem csoda, nem csoda. Azért érezhetően nagy a különbség. Kifejezetten nagy. Rengeteg ütés kell ezeknek ahhoz képest, amilyen volt. Na hát így majd nem lesz könnyű egyébként az utolsó harc sem, ami majd most jön, de mindegy, hát ezt bevállaltam miattatok. Még ezen a hülye gyíkon is háromszor kell, hogy megsebezzem ahhoz, hogy valami történjen. Őrület. Ha. Azért megnézem a durability-ét a karnak, mert lehet, hogy az is lent van. Ja, lent van, de nem annyira, hogy ez problémát okozott volna. Na mindegy, akkor ilyen esetben el lehet használni egyébként egy ilyen Ed Greenstone-t. Szerintem az van nálam. Aha. Jó. Ennyi. És a durability-ét visszaállítottuk a karnak. Jó, de nem hiszem egyébként, hogy azért sebeztem ilyen keveset, hanem egyszerűen azért, mert a
World Tendency neutrál, a karakter tendency fekete, aztán ennek megvan az összes negatív hatását, azt érezteti. Itt sokkal nehezebb. Jó, hát nála mit mondjak? Neki vannak olyan támadásai, amik gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, hogy majdhogy nem védhetetlenek, úgyhogy... Úgyhogy benne az a trükk. Mozgékonyság itt is szerintem nagyon fontos, hogy gyorsak legyetek. Inkább legyen kisebb a védelem. Meg olyan kombói vannak, hogy nincs az az endurance, amit lenne tudna csapni az űrge. Na, itt is vagyunk. Old King Island. Neki nagyon, nagyon trükkös csapásai vannak, mert akkor is tud sebezni, ha első ér minket. Ilyenkor meneküljünk, amikor ezt csinálja. Mindig hagyjunk nagy helyet, hogy lehessen mozogni, mert ezt nem tudjátok védeni. Ez elég halálos. Nem érdemes őt támadni, inkább mindig meg kell várni ezt a részt, esetleg mögé kerülni, és akkor utána ütögetni egy kicsit. Meg hát nyilván távot tartani, amekkorát csak lehet ilyenkor. Mellé. Itt ne legyetek nagyon kapzsik, mert utána nem tudtok majd védekezni, az ilyen, pontosan az ilyenekre gondolok, hogy... Ó, elinnen, mert rosszul állunk. Hogy? Oké. Okay. Türelem kell ehhez a bosshoz, mert nem lehet büntetlenül halálra sebezgetni. Jó, ez már nem is jó ilyenkor, tehát ilyenkor már hátráljatok. Ez most jó lenne, csak kicsit túl el. Óvatoskodtam most meg. Oké. Na, ez az a kombó, amit igencsak keményen be lehet szívni. Meg mindig tartsátok az életerőtöket maximum, mert akkor úgy nem nagyon érhet meglepetés. Hát ha nincs annyi HP-tek, akkor egyszerűen ne gyertek ide. Illetve nem HP-tek, hanem mindenféle javító alkalmatosságotok, mivel az életerőt felhúzhatjátok. Most megviccelt az öreg. Aha. Na, ilyenkor kellene elhúzni a fenébe.
Arra vigyázni, ha azt beszívjátok, akkor estek egy soul level szintet. De nem csak úgy, hogy a soul leveletek esik, hanem amire épp ráraktátok a pontot, mondjuk mitten strength-re vagy vitality-re, az egyel csökken, úgyhogy... Úgyhogy arra nagyon vigyázni. Meg a pajzsot erősen használni. Az ilyenek miatt. Hú, ez most nagyon izé bedur volt. Nagyon bedur volt a kis hülye. Ha. Tartogasd másnak azt a hülyeségedet. Jó, vissza. Jó, de kapzsi voltam pont itt a végére. Azt a mindenit. Na jó, ez már miénk. Mindenképpen. És sajnos, ami lelkeket kapunk, azt már nem tudjuk felhasználni, majd csak a zengé pluszba. No human has an appetite for souls such as you. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be back in. Na hát a hülyeségeket azokat letehetjük. Jó, és mehetünk gyakorlatilag a végjáték felé. Hark, I hear voice of yore. The old one is calling for thee. Let us proceed below to its lair.
have brought thee what thou wishest, thy new demon. Come now, be good. Úgy csak mutatom a tájat. Ez egy ilyen érdekes, mint a tengerparti lenne. És ez vezet a végjátékhoz. Itt már bármi is történik, nem tudod a karakteredet fejleszteni. Na. Let us proceed. Így van. És most jön a játék történelem legröhelyesebb harca. Surely you have seen for yourself the pain and suffering that fills this world. But faith poisoned with poisons, God is merciful. And so I created the Old One. The Old One will feed on our souls and put an end to our tragic realm of existence. Ah, hát nagyon kemény harc fog következni. Hogy neki kemény. Kétféle végigjátszása van egyébként, vagy hát kétféle vége van a játéknak. Az egyik, majd elmondom mindjárt. Itt úgy kalapáljam ezt a hülyét. Ó, mi lesz, megütött. Hozzáért a pajzsomhoz. Ó, mi lesz. Na jó. Erről ennyi. És itt nem célszerű elfelejteni fölvenni ezt a kardot. Soulbrandet. Megvan a Soulbrand, meg a Démonbrand, és abból lehet a Norton regáliát előállítani. Tehát kétféle vége van. Az egyik, hogy megölöd a Maiden in Black-et, a másik meg az, hogy életbe hagyod. Igen, na most itt trofi csak az egyik végvitelért jár, tehát hogyha béké hagyod és elsétálsz. A másik módszer, hogy megölöd, és a következő végjátszásra, ugye zengé pluszra 200 ezer lelket még pluszba kapsz, tehát már van 124 ezer, meg 200 ezer, az elég kemény, elég csábító. De hát nektek most a jobbik végjátszást mutatom nyilván, a jobb lehetőséget. The old one and I shall slumber interminably. That is the way it must be. Thou mayst go. Be gone to thine world. Ennyi.
ez a része. My thanks. At last my duty is fulfilled. Ugye ezzel a döntésünkkel maga, igen. The old one, along with the maiden, were swept back into the lulling fog. Boletaria was spared from the demons, but also lost its knowledge of soul arts. The souls lost during the pandemonium were never retrieved. And today, the unstable world has another monumental to hold its fabric together. A brave new hero of unprecedented power. Most így, hogy mindent megmutattam nektek, azt hiszem minden érdekességet tényleg, amit csak lehetett. Jó, hát persze a fegyverek elkészítése meg ilyenek, azok hátra vannak, de hát ez képtelenség azt hiszem mindent lerögzíteni. Meg az nagyon karakterfüggő is, hogy most milyen fegyverre van szükséged. De egyszeri végijátszásnál szerintem ez talán az egyik legtöbb maximum, amit ki lehet hozni a játékból, vagy hát lehetne még azzal eltölteni az időt, mondom, hogy mindenféle bosszoknak a lelkeiből elkészíthető fegyvereket is megmutatom, de arra szerintem ott a wiki, tehát Wikipédia, úgyhogy teljesen fölösleges, abban már túl sok érdekesség nincs, hogy az ember farmol fél napon keresztül, és akkor elkészíti a fegyvert, és az hogy néz ki. Nyilván ugye New Game plusz plusz pluszokban már ez az egyszerű tüzes fegyver, amit használtunk, a Dragon Sword, már alkalmatlan azért arra, de még New Game pluszban még igen, de később már azért eléggé alkalmatlan arra, hogy nagy sikereket érjetek vele. Mindenképpen olyan fegyver kell, ami skálázódik valamelyik tulajdonságotokkal, mondjuk hát Warrior esetében lehet Dexterity is, meg lehet Strength is, nem mentünk el egyik irányba se annyira, hogy ne lehetne mondjuk még fordítani a dolgon. Úgyhogy azt hiszem ennyit akartam csak mondani. Varázslatok, az szintén megint egy másik kör. Wikin ezeket el lehet olvasgatni, de most egy Knight-nak, egy Warrior-nak nem kell különösebben azt, hogy Soul Arrow-val lövöldözze végig a játékot, úgyhogy azért erre nem is akartam annyira kitérni. Zárszóként akkor még annyit, hogy ismételten köszönöm, hogyha velem tartottatok, meg főleg, hogy tudtam segíteni azoknak, akik elakadtak valahol, vagy nem volt nekik elég egyértelmű valami, ugye főleg a Demon's Souls-ra jellemző ez a tendenci őrület, ez a world tendency, karakter tendenci, szerintem így most már eléggé tisztáztuk a dolgokat. Azoknak főleg köszönöm, akik fel is iratkoztak, mert az nyilvánvalóan motiváció az embernek, hogy látja, hogy sokakat érdekel az, amit csinál. Következő végigjátszás egyelőre még nem tudom, hogy mi lesz. Még fedje jótékony homály, de hát nyilván Dark Souls 2-re lehet számítani. Meg ha végre kijön a Last Guardian, meg talán még a Last of Us is méltó lesz arra, akkor azokat is majd talán szeretném megcsinálni ilyen kimaxolós üzemmódba. Köszönöm még egyszer, sziasztok!